Továbbra is maradunk a kézilabdánál. Megyei rangadót rendeztek a vasárnap a teltházas Algyői sportcsarnokban, ahol az NB1B keleti csoportjának listavezetője, a több korábbi válogatottal felálló Levendula Hotel FK-s Algyő a MOL PIK Szeged U23-as együttesét fogadta. Remek hangulatú, érzelmektől sem mentes presztízsmeccset játszott egymással vasárnap délután a fehérmezes házigazda Algyő, valamint a MOL PIK Szeged U23-as alakulata. A rutinosabb hazaiak Vadkerti, Simon és Tejmel vezetésével remekül kezdtek, és a 8. percben már 6-2-re vezettek. A folytatásban a szegedi fiatalok is összekapták magukat. Fekete és Loncsár góljaival a PIK felzárkózott, és a félidő végére csapatuk kiegyenlített. A szünetben 12-12 volt az állás. A második félidőben is fej-fej mellett haladtak a csapatok, ám végig az Algyő vezetett. Aztán a PIK két kulcsjátékosát, a 3 2-perces kiállítás begyűjtő Szabó Bencét, valamint a kicsit szigorúan azonnali piros lapot kapó Fekete Bálintot is elveszítette, ez pedig már túl sok volt a vendégeknek. A több korábbi PIK profival felálló Algyő emberelőnyben 3 góllal meglépett, az utolsó 10 percre pedig eldöntötte a mérkőzést. Kis Olivér extázisban védett, Zitzert és Hetest is hárított. A hajrában egyértelműen ő jelentette a különbséget a két együttes között. A Darko Ervin irányította FK-se bedarálta a PIK fiataljait, és végül 6 góllal 28-22-re megnyerte a megyei derbit. PIK ugyanúgy győzni jött, mint ahogy minden csapatnak illik győzni jönni a pályára. Én azt gondolom viszont, hogy az történt nagyjából a mérkőzés, amit mi gondoltunk. Természetesen nem a kiállításokra gondolok, hanem inkább abba, hogy az ellenfél fejben el fog fáradni a második félidőbe. A félidőben azt mondtam a srácoknak, hogy ez a csapat nem soká ki fog bukkadni, és az is történt. Persze ez ott jött ki, hogy a szabálytalanságok terén, hogy nem tudták magukat kontrollálni annyira, és mi meg higgadtabban viselkedtünk, és szerintem ez hozta meg a győzelmet. Az Algyő simán nyert ma, mert úgy gondolom, hogy a tapasztalat nyert, ahogy mondod, a fiatal játékosok ellen. Nem bírtuk ezt a nyomást. Ezt vártam mind magunktól, mint a fiataljainktól a PIK Szegedben, úgyhogy ez ilyen kettős érzésű mérkőzés volt. Természetesen nyerni akartam, és a csapattársaimért küzdeni, de azért szurkoltam a fiataloknak is, hogy minél jobban játszanak. Ezt szoktam mondani, hogy játszanak jól, de nyerjünk most mi egyel. Nagyon egymásnak feszültünk, és el is fárasztottuk egymást. Úgy vélem, hogy a különbség a végén a cserékből adódott. Jól tudtunk cserélni, és a játékosok, akik bejöttek, azok tudták megcsinálni ezt a különbséget. Nagyon boldog vagyok, nem is tudok még ilyenkor mit mondani. Először is a közönségnek szeretném megköszönni, hogy ennyien kijöttek. Szerintem egy nagyon jó mérkőzést láthattak, és visszatérve a mérkőzésre, egy igazi csapatmunka volt. Én szerintem mindenki hozzátette azt, amit igazából tud. Én mindig nagyon kritikus vagyok magammal szemben, természetesen még több védés lehetett volna ezen a mérkőzésen. A védés nincsen védelem nélkül, és fordítva, igazából egymást pannoltuk egész mérkőzés folyamán. És nagyon örülök, hogy egy Laluska Balázs mögött tudok védeni, nagyon büszke vagyok rá. Vasárnap este kiderült, hogy a rutin milyen sokat számít, hiszen a PIK fiataljai a végjátékban kevés jó döntést hoztak. Ugyanakkor Vadkerti, Ambrus, Molnár, Tejmel és Gazsú is remekelt a második félidőben a hazaiaknál. Az sem véletlen, hogy az Algyő vezeti az NB1B keleti csoportját. NB1B-ben azt tapasztaltam, hogy itt minden meccs vére megy, itt minden meccs rangadó, és ez egy lehet, hogy picit más szinten, de ugyanolyan harcok dúlnak. Sok munka vár ránk azért még az utánpótlásban, mert vannak olyan meccsek, ahol jobban teljesítenek a fiúk, de látjuk, hogy ilyen szoros meccseken, meg idegenben azért nem úgy megy a játék, ahogy szeretnénk. Marad nekünk a sok edzés, a munka, és meg kell érni mind játékos ugyanúgy, és
úgy gondolom, hogy jó csapatunk van, és azért több van ebben a csapatban, mint amit ma megmutattunk. Céljaink nem fognak változni. Tavaly is végigcsináltuk úgy az évet, hogy nem változtattunk, akár fönn voltunk, akár lent. Most sem fogjuk megtenni. Nagyon jó érzés ott lenni, és azt gondolom, hogy a csapatban még mindig van plusz, és ezt meg is próbáljuk érvényesíteni. Az, hogy ez miben fog helyezésben látszani, nyilván nem tudom.